Na, akkor néhány aranyszabály az olasz gasztronómiával kapcsolatban, hogyha ide érkeztek, nem lesz benne minden szabály, de azért néhány olyan, ami megszívlelendő. Kezdjük a kávéval. 10 vagy 11 óra után az ilyen teljes italok, mint a cappuccino, meg a latte, macchiato, olyanokat ne nagyon kérjünk, mert hogy nem szívesen adnak. Az olaszok általában ezután az időpont után csak eszpresszót vagy ristrettót fogyasztanak. Adnak persze, de picit olyan furcsán néznek ránk. Következő, ha pizzához szeretnénk ketchupot kérni, hát ez nem annyira jó ötlet, mert hogy ilyet itt nem szoktak tenni. Aztán a hawaii pizza, hogyha még mindig a pizzánál maradunk, akkor hát lehet, hogy van olyan hely, ahol lehet ilyet kérni, de nagyon kevés és nagyon ritkán is nem örülnek neki. Eszünk-e villával és kanállal spagettit? Nem. Akármennyire ki van oda rakva a kanál, az nem arra vagy, hogy feltekerjük ott a belső részén. Aztán nem is vágjuk össze a tésztát, és nem pedig úgy fogyasztjuk, ez is egy aranyszabály, a rizs nem köret. Tehát, hogyha kérünk bármilyen finomságot, valamilyen húsféleséget, akkor amellé köretet ne kérjünk. Önmagában ugye rizs ne kérjünk köretként, önmagában a rizs az egy különálló étel, és úgy hívják, hogy a risotto. Hogy ja igen, és még egy dolog van, ez pedig az, mert hogy ilyet már én is láttam, hogy valaki kikért egy jóféle spagettit tenger gyümölcseivel, és utána jó gazdagon megszórta parmezán sajttal. Ez egy hiba, ilyet nem szabad csinálni.